Sziasztok, Császár Szabolcs vagyok, és ebben a videóban megmutatok nektek egy PC buildet, méghozzá nem is akármilyen PC buildet, egy 4K videóvágó PC buildet, ami körülbelül egy hónapja lett összerakva. Vágjunk is bele és nézzük meg, milyen alkatrészeket használtam ebbe a masinába. Szóval mielőtt belefognánk az egyes részek lebontásába, fontos megemlítenem, hogy egyáltalán nem vagyok olyan óriási PC guru. Nyilván mielőtt összeállítottam ezt a gépet, nagyon utána néztem, hogy mit mivel érdemes. Szóval, hogyha ti PC guruk nézitek ezt a videót, és valamiben hülyeséget mondok, akkor előre is elnézést kérek. Megpróbálom a lehető legjobban összeszedni a gondolataimat, és elmondani, amit az utóbbi időben tanultam így a PC-kkel kapcsolatban. Úgy gondolom, hogy azt is fontos megbeszélni, hogy mi a fontos, melyik része a PC-nek fontos ahhoz, hogy jól, kényelmesen, folyamatosan tudjunk vágni egy adott videót mondjuk 4K-ba, vagy akár nagyobb felbontásban. Ezek a videóvágó programok általában párhuzamosan csinálnak bizonyos feladatokat. Pontosan ezért a legfontosabb gyakorlatilag a processzor, és azon belül is, hogy a processzorotok hány magos, tehát hány folyamatot tud egyszerre párhuzamosan csinálni, sőt, a magok száma mellett még a szál is nagyon fontos. Minél több magos és minél több szálas a processzorotok, annál több folyamatot tud párhuzamosan csinálni. Hogyha tényleg csak vágásra szeretnéd használni a gépet, és olyan nagyon extrém vizuális effekteket nem szeretnél belevinni a videóidba, akkor a processzor után a RAM az, ami nagyon meghatározza a gyorsaságot és az zökkenőmentességet a vágásodban. Minimum egy 16 gigás RAM-ot javaslok, és a RAM-ból is inkább azt javaslom, ami gyorsabb, tehát mondjuk ilyen 3000 MHz-es, az már elég jó. Azt gondolom, hogy elsősorban a processzor és a RAM határozza meg a videóvágásodnak a sebességét, szóval azt javaslom, hogy mindenképpen ebbe fordítsatok úgymond a legtöbb pénzt, hogyha gondolkoztok mondjuk egy ilyen videóvágó PC builden. És még mielőtt a részeket boncolgatnánk, mindent majd megtaláltok a leírásban, belinkelem az összes alkatrészt. Úgy volt, hogy én fogom összerakni a saját PC-met, már tényleg rengeteg videót megnéztem, hogy hogyan kell, viszont a PCX-től rendeltem majdnem az összes alkatrészt, és nekik van egy olyan ajánlatuk, hogy 5000 forintért összerakják az egész gépet, szóval inkább azt választottam, mert egyrészt gyorsabb is, másrészt pedig így nem volt lehetőségem elrontani bármit is. Remélem a következő PC-met majd én fogom összerakni, mert amúgy szerintem nagyon izgalmas dolog. Na, és akkor kezdjük is a részekkel. Ahogy beszéltük, a processzor az egyik legfontosabb eleme a gépnek, a videóvágás szempontjából. Ezért egy nagyon jó processzort választottam, ez nem más, mint az Intel i7-es 8700K-s. Sajnos nincs meg a doboza, de amit tudnatok kell róla, ez egy 6 magos, 12 szálas processzor, és ez a K-s verzió, ami ugye azt jelenti, hogy overclockolható. Ez azt jelenti, hogy a gépednek az órajelét ezt sokkal jobban fel tudod tornászni. Az alapórajele a processzornak 3,7 Hz-es, ami alapból nem túl rossz, de overclockinggal akár 5 Hz felé is fel lehet tornászni, ami tényleg lenyűgöző. Lássuk a következő alkatrészt, ami nem más, mint az alaplap. Ugye ez mindennek az alapja, benne is van a nevében. Ez nem más, mint az Asus ROG Strix Z370i Gaming, elég durva neve van. Azért választottam ezt az alaplapot, mert annak ellenére, hogy milyen kicsi, van hozzá minden csatlakozó tényleg, meg persze RGB, ami nem más, mint világít. Nyilván nem egy óriási szempont, de azért tényleg nagyon menő tud lenni. Ahogy említettem, a processzor után a RAM az, ami még nagyon fontos videóvágás szempontjából. 32 GB RAM-ot vettem, ez a Corsairnek a Vengeance LPX típusú RAM-ja, DDR4-es típusú és 3000 MHz-es sebességű. Ez egyébként az overclockingnál jön ki, mert ott nagyon jó, hogyha minél gyorsabb sebességű a RAM-od. Mivel az alaplapomnak ugye két DDR4-es csatlakozása van, ezért 2x16-os kiszerelésben vásároltam meg. Videókártyáról ugye még nem beszéltem, alapvetően a videókártya nyilván játékokhoz kell, illetve a vizuális effektekhez. Videóvágás szemszögéből úgy gondolom, hogy nem szükséges, egyáltalán nem szükséges brutálisan jó videókártya. Az MSI-nak az 1060-as 3 gigás verzióját vásároltam meg, bőven elegendő. Tehát videóvágás szemszögéből azt gondolom, hogy bőven elegendő.
hogyha nem akarsz ennyi pénzt költeni, akkor akár egy 1050 Ti vagy 1050 sima, az is bőven elegendő videóvágás szemszögéből. A következő két alkatrész azt gondolom, hogy nagyon fontos ahhoz, hogy stabilan működjön a számítógép egy nagy teljesítményen is akár. Az egyik alkatrészünk nem más, mint a hűtés. 10 hűtést választottam ehhez a géphez, méghozzá a Corsair-től a H100i Pro RGB vízhűtést. Szerintem árérték arányban egy brutálisan jó vízhűtésről beszélünk, sőt még azt is megmerem kockáztatni, hogy egy kicsit túllőttem a célon. Valószínűleg elegendő lett volna két ilyen 120-as Twinpack-es vízhűtő, viszont a biztosra akartam menni, mert tényleg ez hozza a stabil overclockot is akár. A következő alkatrész, ami még a stabilitásról szól, az nem más, mint a táp. Tápból is valószínűleg túllőttem a célon, ez egy 750 wattos EVGA márkájú táp, viszont azt gondolom, hogy overclocking esetén tényleg nagyon fontos egy stabil táp. Valószínűleg elég lett volna egy 650 wattos táp is, talán még egy 550-es is, de 650-es talán elég lett volna tényleg. Egyébként a leírásba adok majd különböző alternatívákat is bizonyos alkatrészekre, ha netán azon gondolkoznátok, hogy milyen alkatrészeket lehet mondjuk még jól hasznosítani ebbe a buildben. Miről nem beszéltünk még? Nem beszéltünk még a tárhelyekről. Tárhelyek szempontjából mindenképpen SSD-t is ajánlok, ugyanis ha SSD-re telepíted a Windows-t és az összes programjaidat, akkor sokkal gyorsabban fog betölteni, és sokkal gyorsabb lesz a működésük a programnak. Ugye ez az alaplap támogatja az M.2-es típusú SSD-ket, amit közvetlenül az alaplapba csatolsz bele. Ennek olyan előnye van, hogy általában ezek az M.2-es SSD-k jóval gyorsabbak. Az én esetemben egy 500 GB-s Crucial M.2-es típusú SSD-t választottam. Sajnos egy ilyen erős géphez és ilyen erős alkatrészekhez talán indokolt lett volna mondjuk egy Evo 970-es, ami ilyen brutális írási és olvasási sebessége van, de egyébként teljesen meg vagyok elégedve ezzel a Crucial-el is, de lehet, hogy ezt majd a későbbiekben le fogom váltani. Hogyha fotózol vagy netán videózol, akkor nagyon jól tudod, hogy 500 GB az nem túl sok tárhely, ezért választottam még 4 GB plusz HDD-t, ami azt hiszem, hogy a Seagate-nek a Barracuda típusú HDD-je. Nyilván az SSD-re érdemes pakolni az olyan fájlokat, amivel éppen dolgozol, és a HDD pedig tökéletes ahhoz, hogy tárold a fájljaidat. Még két dologról nem beszéltünk, az egyik a számítógép háza, a másik pedig a ventilátorok. Alapvetően a ventilátorok is a hűtést segítik elő. Én a Corsairnek a Quiet Edition-jét választottam, amiben két 120 mm-es halk ventilátor van. Azért választottam ezt, mert hogyha például videót is veszek fel, nem szeretném, hogy olyan borzalmasan nagy hangja legyen a gépemnek. És az utolsó alkatrész, amiről nem beszéltünk, pedig ez az egyik legfontosabb, amiben rakod az összes eddigi alkatrészeket, az nem más, mint a számítógépház. A számítógépháznak az NZXT H500-as házát választottam, abból is a fehér változatot, és igazából azért választottam ezt a házat, mert egyrészt szerintem iszonyatosan szép, tényleg nagyon szép, letisztult, egyszerű, a ház tetején van a bekapcsoló gomb, 2 plusz USB 3-as port, és a fülhallgató és a mikrofon portok is, tehát tényleg nagyon kényelmes így. Viszont talán ami a legfontosabb a házzal kapcsolatban, hogy tényleg nagyon-nagyon sok hely van benne, nagyon jó a légáramlása, és a kábel menedzsmentje is nagyon jó, tehát jól el lehet dugni a kábeleket, ezért egy nagyon szép, egyszerű és letisztult házat fogsz kapni. Persze, hogyha megcsinálod szépen a kábel menedzsmentet. És nyilván egy üveglapon keresztül látod, ahogy dolgozik a csoda géped, látod a szép RGB színeket, stb. Szóval ez is tényleg nagyon menő. Remélem mindent elmondtam a PC build-del kapcsolatban, tényleg nekem zseniálisan működik. Tehát az, hogy leülök és 4K-t végigvágom úgyhogy semmi akadás nincsen, az egyszerűen annyira felemelő érzés, tényleg sokkal jobban élvezed a vágást. Szóval, ha videóvágással is foglalkozol, akkor mindenképpen javaslom, hogy egy jó PC-t rakjál össze, nem feltétlenül kell ezt, de az elmondottak alapján akár tovább tudsz kutakodni, és meg tudod nézni, hogy neked, számodra melyik a legalkalmasabb alkatrész. Remélem tetszett most ez a kis technikai videó. Egyébként a jövőben szeretnék több technikai dolgot belevenni a videóimba. Például tutoriálok mellett nagyon szeretnék még a csatornán teszteket, kamerateszteket csinálni egyes kamerákról. Szerencsére, mivel a Photo Plus fotós szaküzletben dolgozom, ezért van rá lehetőségem. Tehát, hogyha akár nektek van bármi kérdésetek, hogy melyik fényképezőgépet, vagy akár videókamerát teszteljem, akkor nagyon szívesen tesztelem ezeket a kamerákat.
de ha nem kéritek, akkor is valószínűleg fogom csinálni, mert szerintem nagyon poén, és tényleg én is nagyon kíváncsi vagyok, hogy egyes fényképezőgépekkel milyen eredményt lehet elérni. Szóval, hogyha tetszett a videó, akkor létszi jelezzétek ezt nekem egy lájkkal, hogyha nem szeretnétek lemaradni egyetlen egy videóról sem, akkor nagyon ajánlom, hogy iratkozzatok fel a csatornára, sőt a harangocska jelet is kongassátok meg, és akkor biztos, hogy mindig kaptok értesítést, amint fenn lesz az új videó. Köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm, hogy végignézted a videót, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!